Mentális egészség és jólét. Mit értünk a mentális egészség alatt? Bár az egészség szó hallatán leginkább a fizikai egészségre gondolunk, a mentális életünk esetében is megalapozott a fogalom használata. Az egészségügyi világszervezet meghatározása szerint a mentális egészség a jólét olyan foka, amelyen az egyén megvalósítja képességeit, meg tud küzdeni az élet mindennapos nehézségeivel, eredménnyel és gyümölcsözően képes dolgozni, valamint hozzá tud járulni a saját közösségéhez. A mentális egészség többet jelent, mint a mentális zavarok puszta hiányát. Magába foglalja a szubjektív jólétet, valamint az egyéni kiteljesedés képességét. Az Európai Unió egészségügyi programjához tartozó egyik projekt célja, hogy meghatározza a mentális egészségfejlesztés kulcsfogalmait. Pozitív és negatív vonatkozásokat rendelnek a mentális egészség fogalmához. A pozitív mentális egészség körébe tartoznak az olyan fogalmak, mint a jólét, az érzelmi egyensúly, boldogság, optimizmus, valamint a stresszel való megbirkózás képessége. A negatív mentális egészség a mentális zavarokra, az erre utaló tünetekre vonatkozik. A pszichológia az általános értelemben vett jólét egyik alterületét, a szubjektív jólét meghatározóit vizsgálja. A szubjektív jólét három tényezője a gyakori pozitív érzelem, a ritka negatív érzelem, valamint az élettel való elégedettség. A szubjektív jólétet elsősorban tehát a saját életünk értékelése határozza meg. Az érzelmi jólét tulajdonképpen az életről való pozitív érzelmekből tevődik össze. A mentális egészség 6 vonatkoztatási pont alapján értékelhető. Ezek közül az első az önelfogadás, miszerint az egyéneknek jó az életük, ha pozitív az énképük és általában elfogadják magukat. A második az emberi kapcsolatok, ami azt jelenti, hogy az empátiára és az egymásban való megbízásra alapuló emberi kapcsolatok növelik a mentális jólétet. A harmadik a személyes gyarapodás. Mennyire látja a személy magát egy fejlődő embernek. A negyedik az életcélok, ugyanis az életcélok kitűzése és követése bizonyítottan hozzájárul a pozitív mentális egészséghez. Az ötödik a környezeti alkalmazkodás, hogy az egyén mennyire képes a környezetét a saját igényeinek megfelelően alakítani. És végül a hatodik az autonómia, ami arra vonatkozik, hogy a saját standardokat fogalmazunk meg önmagunk értékeléséhez, az pozitívan befolyásolja a mentális jólétet. A szubjektív jólét fogalma tulajdonképpen a boldogság fogalom pszichológiai megfelelője. A szakterületet viszonylag későn, 1973-tól tartják számon önálló kutatási területként. Ettől kezdődően számos kutatás foglalkozott a pozitív emberi érzelmekkel, az élettel való elégedettséget befolyásoló tényezőkkel. Milyen fontosabb kutatási eredmények vannak a mentális egészséggel és a pszichológiai jóléttel kapcsolatban? A szubjektív jólét érzelmi összetevőinek mérésére használt módszerek az eddigieknek megfelelően az élettel való általános elégedettséget mérik, valamint a tapasztalt pozitív és negatív érzelmek arányát. Erre leginkább 2 eljárás használatos: az önbevallásos kérdőív vagy a vizsgált személyek célzott megfigyelése. Bár az önbevallásos kérdőíveknek ismertek a módszertani hátrányai, a hétköznapi értelemben vett jó élet fogalmának megközelítésére ezek ma már elfogadott eljárások. A kutatási eredmények szerint különböző tényezők befolyásolják a szubjektív jólét egyes összetevőit. A pozitív érzelmeket leginkább a jó szociális kapcsolatok határozzák meg. Negatív érzelmekhez vezet a problémák nem megfelelő szemléletmódja, valamint a külső és belső konfliktusok. Az élettel való elégedettséget ezzel szemben olyan tényezők befolyásolják, mint az egészség, a jövedelem, valamint az elvégzett munka minősége. Az érzelmi jólét minden összetevője kapcsolatban van azzal, hogy valaki mennyire proszociális, van-e munkahelye, ami leginkább 50 éves kor körül határozza meg az érzelmi jólétet,
mennyire látja értelmesnek az életét. Az idősebb emberek rendszerint boldogabbnak vélik magukat, mint a fiatalabbak. A kutatási eredmények meggyőzően utalnak arra is, hogy pozitív kapcsolat van a testmozgás és a boldogságérzés között. A szubjektív jólét kutatásai között fontos helyet foglalnak el a boldogság és élethoz közötti kapcsolatra vonatkozó vizsgálatok. Az eredmények szerint, akiknél a jó fizikai jólét magasabb szubjektív jóléttel társul, hosszabb ideig élnek. A vizsgálati eredmények szerint magasabb szubjektív jólét esetén kisebb valószínűséggel leszünk betegek. A szubjektív jólétet meghatározza az is, hogy vannak céljaink, és teszünk is ezek érdekében. A személyes életcélok segítenek a mindennapi tevékenységeink megszervezésében, valamint a tapasztalataink értelmezésében. A körülöttünk levő események csak olyan mértékben jelentenek valamit számunkra, amilyen mértékben a céljainkhoz tudjuk ezeket viszonyítani, a célok tehát hozzájárulnak ahhoz, hogy életünket értelmesnek lássuk. A kutatási eredmények szerint a boldogság nem csak következménye a sikeres életnek, hanem előfeltétele és valószínűleg oka is, rendszerint együtt jár a siker érzésével. A szubjektív jólét szintje befolyásolja a munkahelyi teljesítményt, és fordítva, a jó munkahelyi teljesítmény erősebb szubjektív jólétérzéshez vezet. A szabadidővel vagy a társas kapcsolatokkal való elégedettség szintén kapcsolatban van a munkahelyi teljesítménnyel. Ezért a szervezetfejlesztésben is egyre nagyobb szerepet kap a szubjektív jólétre való odafigyelés. A kutatási eredmények szerint a szubjektív jólét egyéni és társadalmi szinten is befolyásolható. Ezért a szubjektív jólétet vizsgáló kutatások eredményei hasznosak lehetnek a politikusok és más döntéshozó személyek számára. Mit tehetünk a saját mentális egészségünk javítása érdekében? A boldog élet, mint cél, általában az emberek legfőbb vágyai között szerepel. A boldog életre való törekvés, mint jog, szerepel az amerikai függetlenségi nyilatkozatban. Hogyan növelhető a szubjektív jólét? Miként használhatnánk fel az elmondottakat a saját életünkben? Amennyiben elégedettebbek szeretnénk lenni az életünkkel, érdemes az olyan tényezőkön változtatni, amelyek bizonyítottan növelik a szubjektív jólétet. Érdemes önzetlenül és rendszeresen ápolni a szociális kapcsolatainkat, illetve feldolgozni a konfliktusainkat, amelyhez jó kiinduló pont, ha környezetünkben számba vesszük az általunk befolyásolható és nem befolyásolható tényezőket. A munkavégzés során a kihívások keresése, a személyes hozzáadott érték megtalálása szintén hozzájárul ahhoz, hogy jobban érezzük magunkat, boldogabbak legyünk. A kutatások szerint a munkával való elégedettséget a fizetés mértékénél jobban befolyásolja az, hogy mennyire látjuk értelmét a munkánknak, mennyire kapunk szabad kezet a feladatok kivitelezésében, illetve hogy mennyire érezzük jól magunkat a munka közben. Érdemes az általunk végzett munkát ebből a szempontból is elemezni. A negatív vagy számunkra nem hasznos viselkedéshez vezető gondolatok azonosítása és az alternatív gondolkodásmódokra való törekvés ugyancsak növelheti a szubjektív jólétet. Fontos, hogy tudatosan foglalkozzunk a mentális egészségünkkel. Időnként reflektáljunk arra, hogy éppen mit teszünk, azt miért tesszük, mit szeretnénk elérni vele, hogyan érezzük éppen magunkat. Kezdhetjük úgy a napunkat, hogy például felkelés előtt gondolatban megtervezzük tevékenységeinket és örömforrásainkat, illetve esténként össze is foglalhatjuk a napi történéseket ilyen szempontok alapján. Ahogyan a testünket naponta tápláljuk, és figyelmet fordítunk a fizikai egészségünk fenntartására, a lelki egészség fenntartása is a napi rutin része kellene legyen. A mentális egészség tudatos ápolásával olyan emberekké válhatunk, akik szívesen kelnek fel, proaktívan viszonyulnak a munkájukhoz, várják, hogy találkozzanak a családtagjaikkal, a munkatársaikkal és a barátaikkal, egy szóval olyanokká, akik szeretnek élni.